Ha a szépség és testápolás fül alatt a színes kozmetikumokra kattintunk, akkor megnyílik az Artistry széles skálája, amit a színes kozmetikumokra ajánl. Tudnunk kell, hogy az Artistry az egyike a világ 10 vezető legnagyobb forgalmú prémium kozmetikai márkájának. Színes kozmetikumokkal minden nő elkészítheti az általa kívánt tökéletes sminket. Az arc, a szem, orca és az ajkak smink termékeiből álló komplett termékcsalád minden bőrtípusra és minden korosztály számára tartalmazza a megfelelő árnyalatot. Hogy hogyan válasz ki ezt az árnyalatot, hogy tanuld meg, hogy milyen egyéniséghez, milyen bőrtípushoz, milyen hajszínhez, milyen arcformához, hogyan ajánld, mit ajánlj, milyen sminket, színeket, formákat ajánlj. Ehhez szintén egy tanfolyamot érdemes elvégezni, a smink tanfolyamot. Érdeklődj vezetődnél, és végezd el a smink tanfolyamot, és ez egy külön szakma szinte a kezedben.